Hosszas hozavona után végre magyarul is olvasható Nagyváradon a Szent Lászlóról elnevezett központi híd neve. Az elmúlt években Zagykó Gyula Nagyvárad polgármesterének tanácsadója, valamint az RMDS Bihar megyei szervezete többször is kérvényezte, hogy ne csak románul, magyarul is szerepeljen a táblán a híd elnevezése. Egy régi vágya teljesült ma a nagyváradiaknak, hiszen ma kikerült a Szent László híd magyar elnevezése is a Szent László hídra. Ezzel az internetes videóval számolt be Zagykó Gyula, az Erdélyi Magyar Néppárt nagyváradi polgármester jelöltje arról, hogy hosszú évek várakozása után végre felkerült a város központjában található Szent László hídra a magyar felirat. A nagyváradi helyi tanács 2015 márciusában határozott arról, hogy a központi hidat a városalapító királyról nevezik el, már 2018 januárjában fel is kerültek a főtéri Szent László, a Széles utcai és a váradősi hidakra az új névtáblák, de csak román nyelven. Pető Dalma RMDSZ-es városi tanácsos már ekkor beadvánnyal fordult a városházához, melyben kérvényezte, hogy magyar nyelven is tüntessék fel a híd nevét. Felhívtuk a figyelmét a polgármesteri hivatalnak vezetőségének arra, hogy a hidak elnevezései nincsenek kitéve. Februárban ki is tették ezeket az elnevezéseket, viszont a Szent László híd csak román nyelven jelent meg. Ekkor már is újabb beadvánnyal fordultam, ezúttal a polgármesterhez, és kértem azt, hogy a román elnevezés mellé tegyék ki a magyar elnevezést is, vagyis Szent László híd. Már a különböző internetes felületeken tovább folyik a vita, hogy kinek az érdeme az új névtábla, mindez a lényegen nem változtat. Hosszú évek várakozása után most már nem csak román, hanem magyar és angol nyelven is olvasható a központi hídon a városalapító király Szent László neve.